kettes tételt. Ugye itt milyen dokumentációkat használ című fejezet, ugye összeállítási alkatrészrajzok, a feleletét vázlattal, vázlatkészítéssel egészítse ki. Ez az a tétel, ahol tényleg rajzolgatni kell. Ugye a füzetünkben visszalapozunk, ugye a képzés elején készítettünk ugye ezekhez különböző vázlatokat, ugye ezt csak fel kell eleveníteni. Ugye, ami a dolognak a lényege, hogy itt nagyon sok minden van felsorolva, és itt nagyon érintőlegesen kell csak egy-egy témakörről beszélni, hiszen van olyan témakör, ami időnk hiányában nem foglalkoztunk vele, úgyhogy ezeket kell tulajdonképpen átbeszélnünk. Szóval, ugye a technológiai dokumentációknak a története. Ugye a technológiai dokumentáció, ezek alapvetően műszaki dokumentációk. Minket ez úgy érint, hogy ez egy-egy alkatrész gyártásához és ellenőrzéséhez tartalmazza az információkat. Tehát ez teljes körűen leírja, hogy onnantól kezdve, hogy előgyártmány, egészen odáig, hogy kész termékünk van, szűkebben értelmezve egy alkatrészünk van, minek is kellene történnie. Tehát ez foglalja össze magába. A bennünket érintő részletek, amik főleg ugye a rajz, illetve a forgácsoláshoz tartozó utasításokon túlmenően további adatokat is tartalmaz, illetve további dokumentumokat is tartalmaz. Ezek a mi életünket már nem biztos, hogy szigorúan érinti. Ugye ilyen adat lehet például, ami ugye az előgyártmány vagy az alapanyag bevételezéséhez járul hozzá, tehát megrendelnek egy alapanyagot, leellenőrzik a minőségét. Erre vonatkozó előírásokat, utasításokat tartalmazhat. Aztán mérési ellenőrzés, tehát a MEO-nak szóló utasítások, hogy hogyan kell ellenőrizniük ugye a kész terméknek a minőségét. Tartalmaz hőkezelési utasításokat, vagy a raktározásra vonatkozó utasításokat, a tervdokumentációkat, stb. Tehát ez nagyon-nagyon széles körű, és nem is feltétlenül ismerjük az összeset. De ez minket nem zavar, tehát a feladatunk elvégzéséhez úgyis megkapjuk az összes utasításunkat. Szóval, ugye ez a technológiai utasítások, illetve technológiai dokumentációk. Ugye az, hogy a formai és tartalmi követelmények, ezek nagyon általánosságban a formai követelményeket, tehát hogy kell kinéznie valaminek, ezt általában a cégek megalkotják saját maguknak, formanyomtatványokat hoznak létre. Ebben nekünk nagy beleszólásunk nincsen, ezeket majd meg kell ismernünk egy adott cégnél, hogy ezekkel hogyan dolgozzunk. Ami ugye a legfontosabb irányelv, az az azonosíthatóság, hogy melyik dokumentum, melyik alkatrészről értekezik. Ugye ekkor ugye a rajzszám, vagy termékazonosító, ugye egy kicsit magasabb szinten, ez foglalja össze ezt a dokumentumot. Jó? A legritkább esetben beszélünk arról, hogy a termék neve azonosítja magát ugye az alkatrészt. A termék elnevezésekben, meg az alkatrész elnevezésében nagyon kreatívak szoktak lenni a tervezőmérnökök, ilyen tengely 1, persely 2, meg ilyeneket szoktak kitalálni, tehát ez nem alkalmas arra, hogy egyértelműen azonosítsuk az alkatrészt és a hozzátartozó dokumentációt. Tehát itt rajzszám, termékkód adott esetben, tehát minden esetben valamilyen kódrendszer az, ami ezt azonosítja. A tartalmi követelmények, ez is attól függ, hogy milyen részleteiben értekezünk ezekre a dokumentumokról, kinek mi a fontos. Ugye itt az egyértelműség és a teljes körűség az, ami a fontos részlet. Ugye ezekben a tartalmi követelményekben hát nem tudunk különösebben beleszólni,
Ha esetleg ugye kapunk ilyen dokumentációt, és ugye hiányunk van, valamilyen adathiány vagy utasítás hiány, akkor ugye hát valami tartalmi probléma van. Ezt minden esetben ugye jelezni kell a felettesünknek, ugye a technikusokkal, technológusokkal ezeket egyeztetni kell. Tehát ugye, hogyha ugye beszéltünk róla, hogyha ilyen jellegű probléma van, akkor nem magunktól kezdünk el dolgozni, nem kitaláljuk, meg betippeljük ezeket a hiányzó értékeket, hanem ugye minden esetben meg kell beszélnünk a technikusokkal, vagy a technológusunkkal, hogy mit is szeretne a költő. Jó, szóval, ugye egy ilyen technológiai dokumentációnak a lelke, amivel napi szinten fogunk dolgozni, természetesen ugye a rajzok, illetve magának ugye az alkatrész rajznak a kérdése. A rajzok közül, ami ritkábban kerül elő, azok ugye az összeállítási rajzok. Az összeállítási rajzokról azt beszéltük meg, hogy 2 vagy több alkatrészt szerelt állapotát rögzíti, egymáshoz való viszonyát ábrázolja. Esetleg, ha egymással elmozdulni képes alkatrészekről vannak szó, akkor ezeknek ugye a véghelyzeteit tudjuk ábrázolni. Csatlakozó méretek és befoglaló méretek vannak még feltüntetve. Ez minket annyira nem érint, mert általában összeállítási rajzokból a szerelők dolgoznak, mi meg hát alapvetően alkatrészeket fogunk gyártani. Ugye az alkatrészrajz. Az alkatrészrajznak ugye fontos része az a szövegmező. A szövegmezőben szereplő rajzszám, ugye ez az, ami egyértelműen azonosítja az alkatrészünket, és akkor ugye további jelöléseket találunk rajta. Ugye a szövegmezőben tüntetik fel a vetítési módot, ugye nálunk általában az európai, persze ugye találkozhatunk amerikai vetítési módú rajzokkal, majd a méretarányt közlik velünk, általában a kisebb méretű alkatrészeket ugye természetes nagyságban ábrázolják, lehet ugye nagyítva vagy kicsinyítve ábrázolni ezeket. Aztán ugye feltüntetik rajta az alapanyagot, ugye, hogy milyen anyaggal kell dolgoznunk. Hát ez ugye lehet acél, alumínium ötvözet, rézötvözet, polimerek különböző típusai. Találunk rajta ugye általában egy tömegre vonatkozó előírást, ami bennünket érint. Szóval ezek a legfontosabb részletek. Persze egyéb azonosítók és információk is szerepelhetnek rajta, ugye például dátumok, ugye tervezőnek az aláírása, ellenőrzőnek az aláírása, cégnek az azonosítója, esetleg a megrendelőnek az azonosítói, tehát ezeket mind úgymond egyénileg a cégek tervezőmérnökei megalkotják. Jó. Ami ugye fontos, hogy az alkatrészrajz, az ugye maga az alkatrészrajz. Ugye szükséges és elégséges számú nézet, metszet, szelvény. Ugye ezeket kell tartalmaznia. A gyártáshoz és ellenőrzéshez szolgáló méreteket. Ugye itt is a méreteknél ugye szükséges és elégséges számú méretet. Ugye nem csak méreteket, de tűréseket is találunk ezeken a rajzokon, de ezek mérettűrések, alakhelyzettűrések. Továbbá jelölik a felületi érdességet. Ezek a legfontosabb részletek. Aztán ugye találhatunk rajta írásos utasításokat, amit esetleg ugye a rajzon nem rajzoltak ki, vagy nem jelöltek. Ugye ilyen tipikusan például ugye a lekerekítések, letöréseknek a jelölése, esetleg ugye a gyártásra vonatkozó utasítás, hogy például a élek sorjázba, vagy egyszerűen sorjázba ugye, felszólítás. Szóval ez az ugye az alkatrészrajzoknak a
legfontosabb részletei. Most amikor ugye az ember ugye ezt így, hogy hívják, amikor az ember ugye ebből feláll, akkor arra kellene, tehát valami olyasmit kellene lerajzolni, ugye legegyszerűbb egy tengelyes alkatrészt, egy tengelyt lerajzolni, és akkor ott kellene megmutatni azokat a dolgokat, hogy például ugye a metszeteknek és a szelvényeknek az ábrázolása. Ugye ilyenkor lehet olyat rajzolni, hogy valami furatos, vagy csőszerű az alkatrész, akkor azt meg tudom egy metszetben mutatni, meg tudom egy szelvényben mutatni. Ugye ugyanígy a mérethálózatnak a felépítése. A mérethálózatnak a felépítéséről ugye tanultuk, hogy 3 fajtája létezik. Ugye az egyik, amikor abszolút méretmegadást használok. Az abszolút méretmegadás, ugye a legtöbbször a CNC-s feladatoknál ezekkel találkozunk. Miről szól? Van egy rajzi bázis, ugye egy szerkesztési bázis, és ehhez képest adják meg a méreteket. Minden méretet egy adott irányba ehhez képest adnak meg. És akkor van egy szerkesztési bázisunk, és akkor azt mondjuk, hogy abszolút méretmegadást alkalmaztunk. Aztán ugye lehet növekményes méretmegadást is alkalmazni. Ugye ilyenkor egymáshoz képest adjuk meg a méreteket. Erre is láttunk néhány példát. A harmadik típus pedig, amikor vegyes méretmegadást alkalmazunk. Ugye a vegyes méretmegadás az ugye az abszolút és a növekményesnek a vegyítését jelenti. A hétköznapok gyakorlatában ez a legelterjedtebb természetesen. Ugye ilyenkor néztünk például arra példát, hogy az ember ugye csinál egy beszúrást egy tengelyes alkatrészen, akkor nyilván ugye a beszúrásnak a 2 szélét be lehetne abszolút módon méretezni, de a forgácsolóknak praktikusabb az, hogy megadom egy abszolút mérettel, hogy a beszúrás egyik széle milyen messze van ugye a homlokfelülettől, megmondom, hol van a helye a beszúrásnak, és utána megmondom ehhez képest növekményesen a beszúrásnak a szélességét. Ez sokkal praktikusabb így megadni, mert ugye a forgácsolónak szerszámot kell választani adott esetben, hogy milyen széles szerszámmal készíti el a beszúrást, és akkor neki azt kéne látni, hogy milyen széles ez a beszúrás. Ez praktikusan ugye növekményesen adjuk meg. Tűrések és illesztések. Na ez az a témakör, amit nagyon-nagyon kell tudni. Ezzel ugye nagyon sokat foglalkoztunk ugye alapvetően. Ugye a tűréseknek a felépítése, illetve jelölése. Ugye a tűréseknek a jelölését azt ugye megtaláljuk úgy, hogy nem jelölik. Ugye az a legegyszerűbb. Amikor ott szerepel egy méret, és semmilyen jelölést nem látok arra, hogy mi lenne a tűrése, akkor jelöletlen tűrésekről beszélünk. Ezek a jelöletlen tűrésekre pedig a szabvány igazít el bennünket, elő kell venni a nem jelölt tűréseknek a táblázatát, és abból tájékozódni. Aztán találunk olyat, hogy a méret után ugye számmal előírva. Ugye ez a legegyszerűbb, ugye ilyeneket látok, hogy mit tudom én, átmérő 50 plusz-minusz 15 század. Ugye ez a legegyszerűbb, ugye ez a példában a plusz-minusz 15 század, ugye ez egy szimmetrikus tűrésre vonatkozó, tehát ez egy szimmetrikus tűrést jelöl, és ugye minden esetben ugye milliméterben van feltüntetve. És akkor utána, amiről megint csak sokat értekeztünk, ugye az izótűrések. Ugye az izótűrések felépítése ugye egy betű és egy szám jelnek a kombinációjából állnak. A betűk jelölik az úgynevezett alapeltérést. Tehát az, hogy a tűrésmező az milyen távol van az úgynevezett alapvonaltól, vagy ha úgy tetszik, a névleges mérettől. Ezeket a betűk jelölik,
konkrétan, ha elővesszük ugye az ISO tűrések jelölésének a szabványát, akkor abban találjuk meg ezeknek a feloldását, hogy egy adott betű az végsősorban hány mikrométert jelent. Ugye ezek távolságokat jelölnek. Kis és nagy betűket használunk, nagybetűvel a lyukakat jelöljük, kisbetűvel a csapos méreteket jelöljük. A jelölésben lévő számérték, az pedig ugye az IT pontossági osztályra, vagy IT fokozatra vonatkozó jelölés. Ez alapvetően ugye a tűrésmezőnek a szélességét jelöli. Minél kisebb a szám értéke, annál kisebb a tűrésmező szélessége. Ugye ezt kell nekünk megjegyeznünk. Tehát ugye a betű azt mondja, mekkora az alapeltérés, a szám azt mutatja, mekkora a tűrésmező szélessége. Ennek a két adatnak az ismeretében minden további a tűrésre jellemző érték és méret meghatározható. A rajzokon, hogyha ilyen méretek vannak jelölve, akkor egy tűréstáblát kell készíteni a rajz készítőjének, ahol meg kell neveznie, hogy melyik méretről van szó. Azt mondom, hogy mit tudom én, átmérő 30 kis H7, és ki kell írnia az alsó és felső eltéréseket. Tehát ugye ezeket a alsó és felső határértékeit a tűrésnek. Plusz mennyivel, mínusz mennyivel térnek el. Ekkor már milliméterben vannak ezek az értékek feltüntetve. De alapvetően a szabvány táblázatában mikrométerben vannak ezek feltüntetve. Jó, ezeket nevezzük ugye műhely szlengben illesztett méreteknek gyakorlatilag. Jó, tehát ugye ennyit a tűréseknek a felépítéséről. Ha illesztésről beszélgetünk, ugye az illesztésről beszélget az ember, hogy miről szól, hogy két alkatrész csatlakozó méreteinek melyek legyenek a tűrései. Tehát ugye ez mindig azt jelenti, hogy van két alkatrészem, és a két alkatrész tűrésmezői egymáshoz képest hogyan helyezkednek el. Ugye ezt kell eldönteni. Ugye ez a tervezőnek a kompetenciája, ugye mi a szándéka. Ugye három típusú illesztést ismerünk, ugye a lazát, az átmenetit és a szoros illesztést. Ugye a laza illesztést mi jellemzi? Az alkatrészek között mindig rés van, mindig játék van közöttük. Ugye a legegyszerűbb fogalmazni, hogy a csapos alkatrészem az mindig kisebb, mint a lyukas alkatrészem. Tehát ugye a kis csapom mindig kisebb, mint a furatom. Akkor ugye alapvetően játékról beszélünk. Illetve ezt nevezzük lazaillesztésnek. Az átmenetinél történik meg az, hogy a két alkatrész tűrésmezének olyan a helyzete, hogy vagy rés van közöttük, tehát játék van közöttük, vagy átlapolják, átfedik egymást ezek a tűrésmezők, ugye ilyen esetben ugye fedésről beszélgetünk. Tehát az átmenetit az jellemzi, hogy játék és fedés van az alkatrészek között. A szoros illesztést az csak fedés jellemzi, ugye itt is van legnagyobb, legkisebb fedés. Ugye ez azt jelenti, hogy a csapos alkatrészem az mindig nagyobb, mint a furatos alkatrészem. Mindig nagyobb a csap, mint a furat. Az, hogy éppen egy adott alkatrész, hogy az adott alkatrészeknél mi a kívánalom, azt a tervezőnek a kompetenciája eldönteni, hogy mit szeretne. Nekünk ugye arra kell figyelnünk, hogy megfelelően készítsük el ezeket az illesztett méreteket. A felületi minőségnek a kérdésköre, ugye itt is rajzolni kell, ugye ezek a pipa alkatrész, vagy a pipa jelölések. Ugye három pipa fajtát kell ugye ismernünk, a felületi érdességnek a jelét. Ugye van a sima pipa, ugye ez általában az általános felületi érdességet jelöli, ami ugye a
a teljes alkatrész felületére tudjuk vonatkoztatni, és ugye azt jelöli, hogy közömbös a megmunkálás szempontja. Tehát ugye itt a tervező nem írja elő, hogy milyen technológiával kéri a felületnek a kialakítását. Aztán ugye van a pipa, ami egy háromszögre van kiegészítve, ez a forgácsolt felületi minőségnek a jele, valamilyen forgácsolási eljárással kell elkészítenünk a felületet. Mi, mint forgácsolók, a legtöbbször ezzel találkozunk. És akkor van ugye az a pipa, ami egy körrel van kiegészítve, ez pedig ugye egyszerűen a nem forgácsolt felület című fejezet. Tehát jelenti, tudom én, hengerelték azokat a felületeket. Jó. Ugye a felület minőségét azt a felületi érdességgel adjuk meg. Felületi érdességnél a magyar rajzi szabvány az az átlagos felületi érdességet ismeri. Ennek a jele ugye a Robert aladár, tehát RA, mértékegysége pedig mikrométer, mikrométerben van megadva. Jó, ezeket is le kell tudni rajzolni, és akkor ezt el kell tudni mesélni. Aztán ugye a munkafolyamatokra vonatkozó dokumentációk, hát ezek nagyon egyszerűek, sőt a gyakorlaton is készítettetek ilyet. Ez ugye a műveletterv, illetve műveleti utasítás. A művelettervvel ritkábban találkozunk. A műveletterv nagy vonalakban tárgyalja azt, hogy milyen sorrendben kell és milyen technológiával kell ugye az anyagot végső soron ugye eltávolítani. De ezen túlmenően nem csak a forgácsolásra vonatkozó műveleteket rögzíti, hanem a mérésekre, illetve például a hőkezelésre vonatkozó előírásokat is tartalmaz. Ezzel mi nem biztos, hogy találkozunk, vagy csak részleteit ismerjük ennek a művelettervnek. Jó, ilyenkor ilyeneket írnak például, hogy esztergálás 1 művelet, esztergálás 2. Tehát, hogy csak jelzi magának a tervező, hogy a esztergálási művelet van, marási művelet van, hőkezelési, ellenőrzési műveletek, stb. Ebből készítik el ezek után a műveleti utasítást. Na most a műveleti utasítás részletekben menően értekezik az egyes, ugye, szűken értelmezve forgácsolási műveletekkel. Mi ezekkel a műveleti utasításokkal találkozunk a legtöbbször. Ugye, ennek a részletessége, hát ugye ez a tervezőtől függ, de a legdurvább esetben akár fogásról fogásra értekezhetnek ebben a műveleti utasításban. Erre általában nem szokott szükség lenni. Legtöbbször művelet elemek szintjéig bontják vissza ezeket a leválasztásokat. Tehát ugye vannak mozdulatok, amiket végez az ember, a mozdulatok egy-egy műveletelemet határoznak meg, a műveletelemekből pedig lesznek a műveletek gyakorlatilag. Jó, ugye ilyeneket tud találni benne az ember, hogy milyen átmérőt kell elkészíteni, milyen hosszan. És így tovább, és így tovább. Ugye, hogyha hosszasztergálási műveleteknél van jelezve, illetve hogy a furatokat készíthetünk, hogy milyen furatot kell elkészítenünk, stb. Jó? Itt találjuk meg egyrészt a művelet megnevezését, aztán milyen szerszámmal kell dolgoznunk. Ez ugye mostanában azért lapkás szerszámokat jelent, és akkor találunk a lapkára vonatkozó jelölést, illetve a szerszám szárra történő jelölést. Aztán forgácsolási adatokat találunk, fogásvételi mélység, előtolás, fordulatszám, vágósebesség. Most itt a fordulatszám, vágósebesség azért ugye ma már
ugye attól függ, mi a műveletnek a története. Esztergálásnál jellemzően vágósebességjelölést találunk, más esetekben fordulatszámot jelölnek nekünk. Jó? Tehát ez a műveleti utasításnak a lényege. Hát ugye itt az alján látunk ilyeneket, hogy rendszerek, rajzai, meg kapcsolási folyamatábrák. Folyamatábráról egyet néztünk meg talán itt, amikor CNC marással foglalkoztunk, akkor beszéltem ilyen dolgokról, hogy előtesztelő ciklus, hátultesztelő ciklus. Nem olyan izgalmas részlet. Jó? Szóval ugye zömében ugye erről kell nekünk mesélni. Amit még ugye említés szintjén hozzá lehet tenni, tehát hogy milyen dokumentációkkal tudunk találkozni, nyilván ugye alkatrészrajzokkal, összeállítási rajzokkal, művelettervel, műveleti utasítással, létezik a hőkezelésnek terve, létezik készülékezési terv, szerszámterv, programterv, amivel ugye találkozhatunk. Nyilván programterv az már CNC technológiához tartozik.